7,5 perccel 12 óra után a gazdaélet kezdődik, a mezőgazdaságban dolgozók műsora itt a Marosvásárhelyi Rádióban. Gazdaélet. Jó napot kívánok, Sármán Sibocskai János köszönti Önöket. Műsorunkat a Marosvásárhelyi Kobok Könyvkereskedés, a Maros-Szentgyörgyi Keleti Könyvudvar, a Csíkszeredai Pálász Akadémia Könyvkiadó, valamint az Ábel Székely Mustár és az Eszter Erdélyi Mustár gyártója, a Julimex Kft. Támogatja. Gazda élet. Föld és ember közelben, minden kedden délben, a Marosvásárhelyi Rádióban. Röviden mai műsorunk kínálatából hamarosan gazda híreket mondunk. A nehézségek ellenére is az itthon maradást választja a Kotormányi Sándor Gábor fiatal gazdálkodó. Vele és édesapjával beszélgetünk. Hogy külföldre menjek dolgozni, nem szeretném. Tehát a jelenlegi nehéz gazdasági helyzetben sem. Itthon megvan a gazdálkodási lehetőség, és még most is úgy gondoljuk, hogy ebből meg tudunk élni. A minőség garancia fennmaradásra véli Kutasi Zsolt kerelőszentpáli örökzöld dísznövénytermelő. Hamarosan őt kérdezzük. Igyekszünk évről évre minőségibb növényeket előállítani, illetve újdonságokat behozni. Majd a március közepén esedékes növényvédelmi munkálatokra emlékeztetünk. A gazdasszonyoknak és a konyhában otthonosan mozgó férfiaknak hasznos tanácsokkal szolgálunk. A kisállatok odafigyelést igényelnek. Szőke Géza, csíkszeredai kisállattenyésztő válaszol kérdéseinkre. Nem csak abból áll, hogy etessük, mert ugye ezek fajtyúkok, érzékenyebbek, inekciózni kell, tápozni kell, gyógyszerezni kell, tehát ott kell állni mellettük. Hargita megyében egyre több a kis tejfeldolgozó. Hamarosan tejkonferenciát szerveznek. Dr. Ferenci Ferenc nyugalmazott állatorvossal készült interjúnk. Azok, akiknek valamelyes megtakarított pénzük volt, kis tejüzemeknek a létrehozásába fektettek be, úgyhogy ma Hargita megyében közel 9 tejfeldolgozó üzem működik. 3/4 egy után megtudhatják játékunk kérdését, majd ismertetjük a marosvásárhelyi piaci árakat. Elköszönés előtt műsorajánlóval jelentkezünk. Ezt kínáljuk mára, ha tehetik, rádiózzanak velünk. Műsorunkat a 96 és a 106,8 MHz mellett a középhullámú adókon és interneten is követhetik a marosvásárhelyirádió.ro címen. Gazdahíreket mondunk. Októbertől kezdődően lehet lehívni összegeket a mezőgazdasági hitelalapból. Erre a célra 92 millió eurós keretet különített el az Agrártárca a sikeres pályázások érdekében, jelentette be Akimi Rimescu mezőgazdasági miniszter. A támogatás olyan pályázatok esetében igényelhető, ahol önrészre van szükség. A miniszter emlékeztetett, a 2007 és 2013 közötti vidékfejlesztési alapokból Románia 940 millió eurót veszített el, mert a sikeres pályázók nem tudták biztosítani az önrészt, és közel 800 millió euró értékben visszamondták, illetve felbontották a már megvalósítási fázisban levő szerződéseket. Az uniós tejtermelés ideiglenes csökkentéséről döntöttek a tagállamok agrárminiszterei Brüsszelben a túlkínálat visszaszorítása érdekében. A döntést az Európai Bizottságnak jóvá kell hagynia, amely jelezte, hogy készen áll a versenyszabályzatba ütköző döntés ideiglenes engedélyezésére, tájékoztatott közleményében az Európai Tanács. Eközben a krízis által érintett romániai piaci szereplők tovább vitatkoznak azon, hogy az ágazatot hogyan lehetne megmenteni a teljes csődtől. Dorinko Zsokáru, a Tejtermelők Országos Szövetségének elnöke arra hívta fel a figyelmet, hogy a tejkvóta tavaly áprilisi eltörlése óta a romániai állattartók soha nem voltak ilyen nehéz helyzetben, mint most. Rámutatott, amennyiben a mezőgazdasági minisztérium nem intézkedik, a tejtermelők még kilátástalanabb helyzetbe kerülhetnek az elkövetkező 2 hónapban. Az április felmérései azt mutatják, a húsvét körüli időszakban a tejfogyasztás drasztikusan csökken, a termelés pedig fokozatosan növekszik, emiatt pedig az amúgy is alacsony termelői ár tovább zuhanhat.
Megkapta a hagyományos különleges termékelismerést az Európai Unióban a libánfalvi telemea. A telemea bejegyzését Görögország próbálta megakadályozni, arra hivatkozva, hogy a telemea szó valójában görög eredetű, és a telemesz szóból ered. Minden csomagolt tejen fel kell tüntetni, hogy honnan származik az alapanyag, ezt javasolja egy törvénytervezet. A termékcímkék pontosítását kezdeményező képviselők azt kérik, hogy a csomagoláson legyen egyértelműen feltüntetve, hogy a tej importból származik-e, vagy hazai termelőtől, illetve azt is jelöljék meg, hogy tartalmaz-e tejport, hiszen ebben az esetben nem lehet természetes terméknek nevezni. Jelenleg csak a gyártó származási országát tüntetik fel a tejtermékeknél, és nem lehet tudni, hogy a gyártó import vagy hazai tejet dolgoz-e fel. Az Eurostat adatai szerint a romániai farmokon termelt tejnek alig a 22%-át dolgozzák fel a hazai gyártók, miközben az unió többi tagállamában a belföldi feldolgozás átlaga 92%. A romániai kereskedelemben forgalmazott tej nagy részt Magyarországról és Lengyelországból származik. Péntekenként délután szaktanácsadást tartanak Csíkmadarason a Garden Project kertészetnél, ahol a gyakorló és hobbi kertészek is választ kapnak kérdéseikre. Múlt pénteken az első találkozóra sok érdeklődő érkezett, a Gazdaéletnek János Ferdinánd kertészmérnök nyilatkozott. Környékbeli fiatalok és közép korosztály érkezett, többnyire vidéki lakosok. A sorozatunkból az első téma a gyümölcsös telepítése és háztáji gyümölcsültetés. Ezek az emberek gyakorló kertészek, vagy hobbi kertészek, akik most szeretnének gyümölcsfát telepíteni? Van köztük olyan is, aki nem foglalkozott még vele, viszont van olyan is, aki elég furfangos kérdéseket tesz fel, tehát azt jelenti, hogy van-e kevés tapasztalat a hátam mögött. A sorozat többi részei miről szólnak majd? A hétvégén a gyep tápanyag utánpótlás, a gyep fenntartás lesz, és a ház körüli dísznövényeknek a tápanyag feltöltése, meccése, gondozása. Onnan indult ki az egész folyamat, hogy telefonon nagyon sokan hívnak, ismerősök, nem ismerősök, szaktanácsot kérnek telefonon. Már oda került, hogy naponta 10-12 ilyen telefon van, hogyha összeadjuk ezt 20 percével, ez nagyon sok. Belefér a szaktanácsadás, viszont ez így egyszerűbb, hogyha személyesen és egyszerre több embernek, tehát 20-30 embernek kényelmesen el lehet mondani, és ebből ki tud bontakozni egy elég jó társalgás is. Egyelőre 6 alkalommal szervezzük meg ezt, 6 pénteken 4 órától. Most úgy néz ki, hogy még lesz egy második felvonás is, mert jelentkezett olyan, aki azt mondta, hogy később jönnének, tehát nem 4 órára, nem tudnának jönni 6 órára. És akkor azt mondtam, hogy akik jöttek 4 órára, azoknak kiszalad egy történet, és akkor a 6 órással még egy történetet kifuttatunk. János Ferdinánd csíkmadarasi kertészmérnököt hallották. Ötféle a hazai bevásárló központokban is árusított palackozott víz nem alkalmas fogyasztásra, állapította meg az Országos Fogyasztóvédelmi Hatóság egy március 3-án kezdeményezett ellenőrző akciója során. A hatóság a laboratóriumi vizsgálatok során megállapította, hogy az érintett palackozott vizek nem felelnek meg a mikrobiológiai követelményeknek. A következő palackozott vizekről van szó. Vini márkájú 2 literes pillepalackokban forgalmazott szénsavmentes ásványvíz, Áró 2 literes kiszerelésű asztali víz, Kalipszó 6 literes forrásvíz, Izvorul Zönelor 2 literes szénsavmentes ásványvíz, és az Aquaquin 5 literes forrásvíz. A felügyelők összesen 50 ezer lei értékben bírságoltak és betiltották az említett palackozott vizek forgalmazását. Ezek voltak gazdahíreink, hamarosan a Kotormányi Sándor Jánossal és fiával Gáborral beszélgetünk. Addig Márkus Erzsébet énekel, kísér az udvarhelyi és csíkszeredai népi együttes egy 1969-ben készült hangfelvételről. Yeah.
Sándor János vagyok, Kotormányban lakok, 1950-ben születtem, most értem el a nyugdíjas kort, meg is kaptam. Most főállású gazdálkodó lett. Még gazdálkodunk is. Itt van a fia is. Sándor Gábor vagyok, gazdálkodom. Van nagy terület, ahol gazdálkodjanak? Összesen 30 hektár területen gazdálkodunk, ebből 20 hektár saját területünk, a többi bérelt. A birtokviszonyok azok rendezve vannak? Erre van papír is? Vagy még mindig gond, hogy dolgozzuk a földet, de valójában papíron nem a miénk? Részben van birtoklevél a saját területeinkre, megoldódott. Ezen a nagy területen mit érdemes termeszteni? Hát ez egy jó kérdés, hogy mit érdemes termeszteni, viszont mi nagyjából az állatállományunknak a takarmányt termeljük meg, és 2-3 hektáron szoktunk pityogát termelni. Van sok állat? Nem sok, mert így a két családnak valamiből csak előkéne teremtsük, miből fel tudjuk tartani magunkat, de annyit kell tartani ahhoz, hogy legyen vagy leink. Az, hogy sok vagy kevés, az mindig relatív, mert a 100 is lehet kevés, de az 5 is lehet sok. Nekünk most jelen pillanatban 33 darab van szarvas marha. Fejős az egész? Nem, 20 darab van, ami fejős. Ki végzi a munka dandárját? Gábor vagy az apu? Elődesapám, utána én, tehát az egész család részt veszünk nagyjából, így próbáljuk fenntartani a gazdaságot. Apu nyugdíjas, amint megtudtuk. Gábornak van más munkahely, és vagy ez a főállás? Ez a főállás a gazdálkodás jelen pillanatban. Ez annyira le is köti az időnket, hogy nem volna idő egyébben foglalkozni. Gondolom, hogy a szükséges gépek is megvannak, mert kapával, meg kasszával ezt a nagy területet művelni elég romantikus lenne. Igen, nagyjából minden gépezetünk megvan, ami szükséges ennek a területnek a megműveléséhez. Mi lesz a tejjel? Nyársan eladjuk, mert az értékesítéssel lenne nagy baj, hogyha feldolgozással foglalkoznánk. Így nyársan eladjuk, a csíkszeredai feldolgozó vásárolja meg. Itt van az Önök udvarán a tejbegyűjtő központ is. Önök foglalkoznak vele, vagy más az alkalmazott? Mi gyűjtjük össze, innen a faluból még, amit termelnek a más gazdák is, és így a miénkkel közösen tudjuk értékesíteni a csíkszeredai feldolgozónak. Fizet időben? Igen, nem volt problémánk az utóbbi időben. A szerződésben szereplő dátum szerint mindig kifizették, nem volt ilyen gondunk. Sok gazda azt mondja, hogy párhuzamosan húsmarhával is kell foglalkozni, mert egyik pótolja a másikat. Önök gondolkodnak-e abban, hogy ne csak tejtermeléssel foglalkozzanak, hanem húsmarhával is? Mi nem gondolkodtunk ezen, mert hogyha egy bizonyos mennyiséget tudunk termelni tájből, akkor szívesebben ide jön a fejvásárló és fejvásárlója. Hogyha megosszuk az állományt, húsmarhat és fejvásárlót is tartunk, akkor már nem tudunk ennyit termelni, és akkor már jönnek az értékesítési problémák. Említette Gábor, hogy krumpli is terem részben. A krumplit azt lehetett-e értékesíteni? Vagy itt nem volt gond, mert amit nem tudtak eladni, azt elfogyasztják az állatok? Így, ahogy tetszik mondani, nem volt ilyen probléma az értékesítéssel. Amikor olcsó volt, sem volt, már tényleg fejletettük az állatokkal, de a múlt év termését sikerült nagyjából értékesíteni, viszonylag jó közepes áron. A múlt években gyengébb volt a jövedelem, de mindig sikerült valamilyen szinten értékesíteni. Bővítésben gondolkodnak-e? Több állattal, nagyobb területen? Az állatlétszámot, hogy szaporítsuk? Nem. A növénytermesztésben márnénk, és gondolkoztunk is ezen, és vállalnánk, mivel a fiam a gépészet terén kiérti magát, de borzasztó nagy baj az értékesítése. Bizonytalan például a pityogázseti. A gazdálkodónak ez óriási nagy gond, amikor minden tudást összeszerel, adott jó időjárás van, a szép termés, és nem tud értékesíteni, ez teljes bukás. Sosem gondolkozott Gábor azon, hogy külföldön próbálkozzon? Megfordult a fejembe, de viszont, hogy külföldre menjek dolgozni, nem szeretném. Tehát a jelenlegi nehéz gazdasági helyzetben sem. Itton megvan a gazdálkodási lehetőség, és még most is úgy gondoljuk, hogy ebből meg tudunk élni. Az elmúlt közel 4,5 percben a Kotormányi Sándor Jánost és fiát Gábort kérdeztük. Mégis utcára vonulnak a gazdák az országos szintű tüntetésre, holnap kerül sor Bukarestben. A gazdák elégedetlenek a tej felvásárlási árával, nagyobb támogatást kérnek a feldolgozónál értékesített tejmennyiség után. Ugyanakkor elégedetlenek az élőállatok eladásának lehetőségével,
Ezért a minisztérium közbelépését kérik ezen a téren is. A gazdák kérik azt is, hogy a mezőgazdaságot országos prioritásként kezeljék. 12 óra 24 perckor Csíszér Anna énekel. Utas is volt vagyok, dísznövényekkel foglalkozunk szinte 20 éve. Hol van a kertészet? Kerülő-Szentpálon, Radnót fele menet a 60-as út tájékán. Bizonyára bejöttek a számítások. Az ember mindig számít egy dolgot, aztán bejön egy másik dolog. Hát a számítás mindenféleképpen bejött, mert elégtétel van, szakmai elégtétel valószínű, az sokkal nagyobb, mint az anyagi. Anyagi elégtétel, hát ez relatív, tehát ez szezonális. Télen kevésbé, nyáron kevésbé, őszi-tavaszi szezonok, ami tehetősebb. Nem valószínű, hogy a tavaszi és az őszi bevétel az fedezi, főleg a téli költségeket, de maga az élmény az valószínű megéri. Emellett lehet-e mással foglalkozni? Ennek vele járulja a kerttervezés, kertépítés, kertfenntartás, meccések ilyenkor, tavaszi szezonban főleg. Díszcseréket látok itt, tujákat, fenyőket. Örökzöldek többnyire. Igyekszünk évről évre minőségibb növényeket előállítani, illetve újdonságokat behozni. Nagy vonalakban sikerül. Tapasztalataink szerint egy behozott és aklimatizált itt előállított növények elég jól viselkednek. Miért van az, hogy az utóbbi időben a tuják és a fenyők is barnulnak, nem bírják igazából ezt az éghajlatváltozást? Mindenfélétől függ. Vannak ezek a szélsőségek, amikor egyszerűen nyárból átmegyünk a télbe, úgymond, hát ez nem teszi ott minden növénynek. De általában azért a fenyőfélék azok bírják. Most vannak érzékenyebb fajok is, ami nem igazán bírja vagy a túl sok vizet, vagy a szárazságot. Persze ezen kívül vannak kártevők is, amikre érdemes odafigyelni. Mennyire figyelnek oda az emberek, amikor megterveztetik a kertjüket, betelepítetik, az öntözésben gondolkodnak-e, vagy mindent a természetre bíznak, és akkor önöknek adnak munkát? Ez egy érdekes dolog, most attól függ, mekkora kertről van szó. Tehát ahol nagy felület van, rengeteg növény van, ott öntözőrendszer nélkül szinte értelmetlen csinálni. De hát a mai modern technika páratartalom függvényében, napsütés függvényében automatizál, kapcsolódnak be a szórófejek, és a kert akármelyik szegletét be lehet öntözni vele. Ilyen problémákkal találkoznak-e, hogy az emberek megterveztetik a kertet, gyönyörű, szép, aztán nem gondozzák, mert azt gondolják, hogy megoldja ezt a természet, és akkor folyton jönnek, hogy ez is kiszáradt, meg az is kiszáradt, és mi a gond vele? Sajnos, hogy van ilyen, csak ez egy befektetett energia, nem beszélve az anyagi vonatkozásáról, mert hát felépül a ház, egy drága ház, következik egy kert, a kerte általában elfogy a pénz, az a pici pénz se őzik meg, amit talán befektettek a növényekbe, hát akkor elég kellemetlen dolog. Évente kell jelentkezni valami új termékkel a piacon? Annyit azért jó tudni, hogy ennek a futamideje ahhoz, hogy piacképes legyen, az minimum 2-3 év. Most vannak fajok például pár centi és 5-6 éves növények. Odafigyelést igényel. Például fenyőoltványok nagyon nehezen fejlődnek. Az oltás utáni megmaradási lehetőség is elég. Nem egy könnyű dolog ezeket előállítani. Szeretjük a szépet? Többen terveztették meg a kertjüket? Többen vásárolnak díszcseréket, mint mondjuk ezelőtt 10 évvel? Az igény az egyre nagyobb. Én perspektívát látok tálatilag ebben a piacban. Hogy mennyire vásárolnak, ez pénzfüggő. Lehet kicsi növényből is nagyot nevelni, de mindenkinek kész nagy növény kell. Egy kisebb növényt könnyebb nevelni, mint egy nagy növényt beültetni. Pénzileg is, és a megmaradás lehetősége is az.
Ha nem egyszerre, akkor szélre is be lehet ültetni azt a kertet. Így van, hát a ház se épül fel egyszerre, hát egy a kert se fog elkészülni egyből. Lassan, és legalább aki ezzel foglalkozik, élvezi a kertet, és nézi, hogy fejlődnek növényei. Kutasi Zsolt kerelőszentpáli örökzöld dísznövénytermesztőt hallották. A kisállattenyésztés felelősséggel jár. Idén Székelyudvarhelyen tejkonferenciát szerveznek. Hamarosan erről hallhatnak, maradjanak rádió közelben. A Marosvásárhelyi Rádióban a Gazda Élet című műsorunkat hallgatják Sármási Bocskai Jánossal. Széki Lakatos Sándor és népi zenekara muzsikált. A következő percekben néhány március közepén esedékes növényvédelmi munkálatra hívjuk fel hallgatóink figyelmét. Integrált növényvédelem. A rügyfakadás után egérfül állapotban a lisztharmat fertőzés megelőzésén kívül legfontosabb teendőnk a varasodás elleni rendszeres védekezés megkezdése az almafák esetében. A fertőzés veszélye egy-két napos enyhe tavaszi eső után különösen nagy. Ilyenkor kontakthatású, lehetőleg résztartalmú készítményt használjunk. A két gombás betegség ellen együttesen védekezzünk, rézoxiklorid vagy mankocep hatóanyagú szerhez dinokap hatóanyagú szert adjunk. Ha a télvégi lemosó permetezést nem végeztük el, most érdemes a sodromolyok későbbi kártételét megelőznünk. A növényvédő szerek közül a foszalon, fenitrotion hatóanyagúakat válasszuk, amelyek egyúttal a nagy téli araszoló és a kis téli araszoló kikelő hernyóit is pusztítják. A kártevő rovarok elleni permetezést természetesen kombináljuk lisztharmat és varasodás elleni védekezéssel. Most használjunk utoljára kén, illetve dinokap hatóanyagú szert, később a hasznos szervezetek kímélése miatt már nem ajánlottak. Ha a fákon a piros gyümölcsfa takácsatka tojásainak tömege telelt át, és nem végeztük el a télvégi agrolos nevikénes lemosó permetezést, érdemes speciális környezetkímélő tojásölő készítményt használni. Ne felejtsük el az aknázó molyok feromon csapdáit kihelyezni. A körtefáknál zöldbimbós állapotban a varasodás elleni védekezés a legfontosabb teendőnk. A kártevők közül ez az időpont a legalkalmasabb a körte levélbolha elszaporodásának megelőzésére. Ilyenkor a tojásrakást akadályozzuk meg, illetve a fiatal lárvákat pusztítsuk el. A varasodás és a levélbolhák elleni együttes védekezésre szervetlen vagy szerves kontakthatású gombaölőszert és lehetőleg kitinszintézisgátló rovarölőszert tegyünk a permetlébe. A málnásokban rügyfakadáskor továbbra is fontos a didimellás veszőfoltosság aszkospora fejlődésének és az elzión és veszőfoltosság konidium képzésének gátlása. Ehhez csatlakozik a telelőhelyeiket elhagyó málnamoly és a sodromoly hernyok rügy, illetve hajtás kártételének megelőzése is. A kombinált védekezésre rézoxiklorid, rézhidroxid vagy kaptán mankocep hatóanyagú gombaölőszert és foszalon, diazinon vagy lufenuron hatóanyagú rovarölőszert használjunk. Integrált növényvédelem. Most viszont a gazdasszonyok és a konyhában otthonosan mozgó férfiak figyelmébe ajánlunk néhány jó tanácsot. A só tisztítja a sütőt, ha valami kifutott, azonnal sót kell rászórni, majd ami odaéget, kihűlt állapotban könnyedén letörölhető. A kömény elveszi a káposztaszagot, nem lesz tele vele főzéskor az egész lakás.
Ha a köménymagot nem akarjuk aztán megenni, külön kis zacskóba rakva tegyük a káposztához. Ha megpörköljük a diót, mogyorót, ízük erőteljesebb lesz, ezért kevesebb is elég ugyanannyi süteményhez. Nem kunkorodik fel sütés közben a szalonna, ha villával megszurkáljuk. Lilium, nem tudom, hogy mi bajom, nem tudom, hogy mi baj a szívemnek. Csak azt érzem, hogy sajom, talán szerelmes vagyok, rabja lettem egy szép szempár közének. Sárga szegfő lilium, majd megtudom, mi bajom, majd a felsén a hegedűn bótájom. Csalfa lettem a babám, hogy még szeret igazán, majd megmondja azt a cigány vonója. Nincs annál jobb patika, mint a cigány muzsika, mint a cigány száraz fáján a nóta. Icca, ricca, kukorica, nem a vissza, csak a cica volt, aki a tejfelt megette, megette. Suba, suba, gömbö, suba, van még legény a faluban, leszeretnöm tíz is helyette, helyette. Icca, ricca, kukorica, nem a vissza, csak a cica volt, aki a tejfelt megette, megette. Hey, leányok, nagy baj az, hogy nem tudjátok, a legény mind-mind csalog. A legény csak citegeti, csalogatja, a szőke is, a barna, a barna. Tedd ide, tedd oda, csak nem elég soha. Tedd ide, tedd oda, csak nem elég soha. Soha, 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 soha. Nem a vissza, csak a cica volt, aki a tejfelt megette, megette. Soba, soba, gödör, soba, van még legény a faluban, leszeret a tíz is helyette, helyette. Vissza, vissza, kukorica, nem a vissza, csak a cica volt, aki a tejfelt megette, megette. Hely, leányok, nagy baj az, hogy nem tudjátok, a legény mind-mind csalgat. A leány csak hidegeti, csalogatja, a szőke is, a barna, a barna. Szőke Géza, tenyésztő vagyok. Mióta foglalkozik kisállattenyésztéssel? Gyerekkorom óta. Mikor ide kerültem az egyetem elvégzése után Csíkszeredába, először tömbházba laktunk, majd 83-tól magánlakásba, és azóta aztán tájas gőzzel foglalkozok a kisállatokkal. Honnan került Csíkszeredába? Kézivásárhelyről. Városból városba? Városból városba, de ott is magánlakásban laktunk, tehát gyerekkorunkban is galambok, tyúkok voltak. Annak idején cséplés a szérünk volt, és miután a cséplőgépet tovább vitték, ott maradt a fűmag, meg a gabonatöredék, és azt mondták a szülők, ha beszerzitek a gabonát, tarthattok. Öcsémmel vettük a kerékpárt, mentünk zsákkal, és annyi volt, hogy a tyúkoknak is elég volt, úgyhogy édesanyám még a tojást is megkapta. Mennyire igényesek a kisállatok, ezek a galambok, a dísztyúkok? Hát oda kell állni. Nem csak abból áll, hogy etessük. Mert ugye ezek fajtyúkok, érzékenyebbek, inekciózni kell, tápozni kell, gyógyszerezni kell, tehát ott kell állni mellettük. Nyugdíjas vagyok, van időm rá, valamivel elfoglaltság is kell. De mennyire illenek mondjuk a tömbházba? Nem volna nekik jobb mondjuk egy másik tér? Nem tömbházba valok. A tömbházba valok a diszmadarak, de semmiképpen nem tudom elképzelni se a kutyát a tömbházba, se a nyulat, most már nyulat is tartanak, meg csingőhasú kínai disznót. Ezeket én nem tudom elképzelni tömbházba. Mi ragadja meg a kisállatban az embert, hogy eradja fejét? Éveken, évtizedeken keresztül mondhatni megszállottja lesz a kisállatnak, és tenyészti, és kínlódik velük. Tudja, még a szemnek is jól esik, mikor például nyáron kiengedem az udvaron, ott sétálnak a pávagalambok, meg a díszgalambok, én azt tartok csak díszgalambot. Mondjuk a nyulak az főleg a mikorunkban egyik fő eledelünk, a nyúlhús, mi nagyon szeretjük a családban, mindenféleképpen csinálja a feleségem. Majorságoktól pedig megvan a tojás, és tudom biztosan, hogy biotojás, mert nem tápozom, csak gabonával. És meg egy hobbi, na hát.
a kisállattenyésztők egymás között csereberélnek, vagy nem divat? De igen. Ki kell hangsúlyozok, hogy egy nagyon komoly egyesületünk van évek óta, összetartó csapat, mi minden szerdán találkozunk, és ilyenkor megtárgyaljuk, hogy kinek mi szükséges, egymás között cserélünk, ajándékozunk, nincs olyan, hogy most már itt ebből mi üzletet csináljunk egymás között. Azon kívül látogatjuk a nemzetközi vásárokat, főleg Magyarországon Monorra, meg Nitrára. Olyankor be kell fektetni, mert az a helyzet, hogy idegen vérvonalat kell behozni. Már oda kerültünk, hogy már a kézi vásárhelyekkel se tudunk kollaborálni ilyen szempontból az udvarhelyekkel, mert valahol találkoznak a vérvonalak. Meddig lehet ezt csinálni? Amíg élünk? Amíg élünk, gondolom. Hát, vagy ameddig még bírjuk. Voltak olyan tenyésztőink, hogy 94 évesen még felmásztak a galambduszba, és etették a galambokat. Hát reméljük, hogy jó Isten még ad egy kicsi erőt, egészséget. Én is már a 70 évet berúgtam, most már 70-kedek, de hát még rendezem. Az elmúlt 3 percben Szőke Géza csíkszeredai kisállattenyésztővel készült interjúnkat hallották. Most Karancsi Ajda énekel, kísér a Csipkebogyó népi együttes egy 1984-ben készült hangfelvételről. Második alkalommal szervezik meg a te konferenciát. Mikrofonunk előtt dr. Ferenci Ferenc nyugalmazott állatorvos. Miért ez a nagy távolság a két konferencia között? Tulajdonképpen a 2011. augusztusában a Farkaslakán megszervezett első Galaktikus tejkonferenciánk nagy sikerű volt, 12 országban volt előadónk, a látogatottság is elég elfogadható volt, a kiállítás is sok embert vonzott, kitűnő termékek jelentek meg, és akkor egy olyan döntés született, hogy igenis ezt a tejkonferenciát folytatni kellene minden esztendőbe, hisz ennek a vidéknek ez egy felemelő rendezvénye, nem csak az, hogy a tudás bevitel, de gazdaságilag is nagyon fontos, hisz itt a vidék emberei ebből élnek, tehát szarvasmarha tartásból, tejtermelésből, tejfeldolgozásából. Az akkori nagy eufórikus lendület kicsit alábbhagyott, hisz azok, akik akkor szervezői voltak ennek a rendezvénynek, konferenciának, Magyarország részről jöttek a kormányváltások, más beosztásokat kaptak, ugyanakkor teljes mellszélességgel felpártolta a Gordon tejüzem ezt a konferenciát, annak akkori vezérigazgatója Nyugodjék békében Magyari Árpád igen szívügyének tekintette, mint ahogy magát az egész gyárnak a létrehozását annak idején azért tették, hogy ezen a vidéken a tejtermelő gazdáknak legyen ova a tejüket vigyék, és az ő halálával is megszakadt ez az elképzelés. Na most 2015 őszint a tejtermelők Magyarországi Szövetségének szaklapja, annak a főszerkesztője Beregszászi Miklóssal találkoztam kint Budapesten, és ők kérdezett rám, hogy hát miért nem folytatjuk a tejkonferenciát, az olyan sikeres volt. Elmondtam neki is ugyanezeket, amit most itt önnek, és akkor azt mondja, megérni, hogy újra kezdeni ezt is. Megkerestem Seregi professzor barátomat, megkértem, hogy lesz-e partnere ennek szervezésébe, meg dr. Búza Lászlót, mint ketten azt mondták, hogy igen, mindenbe támogatnak, sokaknak a meggyőződése az, hogy vidékfejlesztés nélkül, különösen itt a Székelyföldön, hogyha ezek a kis falvaink kihalnak, akkor nagy gondok lesznek az embereknek múltba is, és ma is ezen a vidéken. A mezőgazdaság egyik fő foglalkozás volt, azon belül az állattenyésztésnek húzó ágazata volt a szarvasmarha tenyésztés, és ennek 90 után látszottak olyan felcsillanó reményei, hogy igenis az emberek elkezdték ezt az állományt
kormány szaporítani. 98-2000 között megindult egy stagnálás, aztán egy növekedés. Örvendetes volt az, hogy elég kis településeken elég jól beindult a szarvasmarha tenyésztés, a tejtermelés. Azok, akiknek valamelyes megtakarított pénzük volt, kis tejüzemeknek a létrehozásába fektettek be, úgyhogy ma Hargita megyében közel 9 tejfeldolgozó üzem működik, kisebb és nagyobb méretű. A szövetkezeti mozgalom is elég jól halad itt Hargita megyébe, hisz 2011-ben létrejött a Nagykükölőd mezőgazdasági szövetkezet, amelynek elsődlegesen a tevékenysége a tejfeldolgozására alapszik, de ugyanilyen szellemben indult el tavaly 2015 februárjában Szépvízen a Csengő tejszövetkezet is, és most nem olyan rég hallottam az információt, hogy Kézdivásárhelyen is egy szövetség jött létre, és úgy néz ki, hogy ez a három szövetség egy ernyő szövetkezetbe, ilyen dél-tiroli mintába egyesülne. Reméljük, hogy van előrehaladás, de ugyanilyen visszajelzéseket kaptunk Maros székről, hogy vannak ilyen próbálkozások, és ezek mind véleményem szerint és meggyőződésem az, hogy hozzájárulnak ahhoz, hogy ezek a tejtermelő gazdák megkapják azt az utat, amit sajnos egyre inkább látjuk, hogy ezzel a globalizációval, a multiknak a betörésével nagy nehézségek kerültek a gazdák vállára, hisz nehezen tudják értékesíteni. Na most ezeket a gondolatokat próbáljuk összegezni ebben a konferenciában, és ezért neves előadókat, nem csak egyetemi oktatókat, de a gazdasági élet különböző tevékenységi pontjain lévőket, elsődlegesen tejtermelés, tejfeldolgozással dolgozó szakembereket hívtunk meg, és ennek a vidékfejlesztési témakörnek 8 olyan részlege van, ahol bárki igénye szerint megkaphatja az információt. A kutatás a mai szakmai előrehaladás legfrissebb eredményeivel együtt. 2011-ben Farkaslakán tartották az első konferenciát, most áprilisben hol lesz megszervezve? Tehát április 8-9-ére tettük az időpontot, Székelyudvarhely megyejogú város vállalta fel, Székelyudvarhely polgármesteri hivatalának se mindegy, hogy a vidék hogyan, miként alakul, hisz a népesség megtartó erő a vidékben van, nem utolsó sorban ugye az ellátásban is nagyon nagy szerepet töltenek be, elsődlegesen kellene fokozzuk az önellátást, a helyi piacot, nem véletlenül itt Székelyudvarhelyen minden hónap utolsó szombatján megszervezik a helyi termelőknek a piacát, ami ma már egy igen értékes és nagyon színes foltja a város életének, és örvendetes az, hogy egyre többen úgy kiállítók, vásárra jövők, mint látogatók vesznek részt ezekben az akciókban. Az úgynevezett régi új mozi épületét megkapta a város vagy 2 évvel ezelőtt, ezt átadták gondozásba a Székelyföldi Filharmóniának, nagyon szép felújításon esett át ez a terem, és ebben a teremben, ahol körülbelül 250-300 főnek lehet kényelmes helyet biztosítani, és ezt a termet kaptuk meg ennek a rendezvénynek a megszervezésére. Kimondottan csak a szakma vehet részt a konferencián, vagy hogyha néhány tejtermelő úgy érzi, hogy szeretne tanulni, vagy betekintést nyerni a konferencián elhangzottakba, akkor jöhet-e? Minden további nélkül 86 szarvasmarha tenyésztő egyesület van a Hargita megyébe. Minden egyes egyesülethez meghívót küldünk, de a rádió vonzás körzetéhez tartozó területek, Maros-szék vagy Háromszék területéről is mindenkinek nyitott a konferencia ajtója. Elsődlegesen szeretnénk a tejtermelő gazdáknak újat hozni, de nem utolsó sorban ugye a szakmának is találkozzunk 2016. április 8-9-én Székelyudvarhelyen a Székely Filharmónia termében, mely Rákóczi út 5 szám alatt található. Dr. Ferenci Ferenc nyugalmazott állatorvos válaszolt kérdéseinkre. Ott a düsség az oldalát, ne szeresse a mázsúrát. Ha én aztat megtudhatnám, melyik legény haragszik rám, megölelném, megcsókolnám, mindjárt nem haragulna rám. Mikor kicsi lejány voltam, addig jó érzem,
voltam, de már mostan nagyobb vagyok. A legényér majd meghalok, de már mostan nagyobb vagyok. A legényér majd meghalok. A folytatásban a Gutenberg könyvesbolt ajánlata. Ma Nagy Benedek Ellenzékben és ellenszélben című könyvét ismertetjük. Az 1989. decemberét követő közel 7 esztendő életem legmozgalmasabb korszakának bizonyult. A kiszámítható vidéki tanári létből majdnem 53 évesen hirtelen életformát kellett váltanom, belekerülve a nagypolitika teljesen képlékeny sodrába. Egyszerre kellett megszokni az igaztalan támadások légkörében élni, és ezekre lehetőleg higgadtan, európai módon és a saját igazságunk tudatának a magabiztosságával reagálni. Állandó stressz helyzetben élni. Mindezt hetente Bukarestbe ingázva Csíkszeredából. De éreztem egy állandó belső ujongást is, ím megadta a sors, hogy az embertelen diktatúra utáni új és igazságosabb világ megteremtéséért valamit tehessek. Elsősorban a végveszélybe jutott erdélyi magyar közösséget sújtó béklyog felszámolásáért. E közel 7 esztendő alatt teleírtam aztán néhány tucat jegyzetfüzetet, lejegyezve nagyon sok mindent abból, amit megéltem, ami körülöttem elhangzott és megtörtént. Írja Nagy Benedek. A könyv hamarosan megvásárolható lesz a Gutenberg könyvesboltokban, Csíkszeredában a Petőfi Sándor utca 4 szám, Székelyudvarhelyen a Márton Áron tér 8 szám, valamint Marosvásárhelyen a Rózsák tere 57 szám alatt, ahol márciusban 10-25%-os kedvezménnyel ajánlják a Gutenberg kiadó és a Pálász Akadémia könyvkiadó könyveit. Önök a Gazda Élet című műsorunkat hallgatják ultrarövid hullámon, a 96 és a 106,8 MHz-en. Ugyanakkor a középhullámú adókon és interneten is követhetnek bennünket a marosvásárhelyiradio.ro címen. Nyereményjátékunk mai kérdésére a választ március 25-ig várjuk, ugyanis március utolsó keddjén lesz a kiértékelő és sorsolás. Mai kérdésünk, mekkora területen gazdálkodik a Kotormányi Sándor János és fia Gábor? Megismételem a kérdést. Mekkora területen gazdálkodik a Kotormányi Sándor János és fia Gábor? Felhívjuk játékosaink figyelmét, hogy a válaszadáskor tüntessék fel a kérdést is a válasz mellé. Továbbá ne feledjék el mellékelni az elérhetőségeiket, pontos postacímet és telefonszámot, különben nem vesszük figyelembe megfejtéseiket. Egy levélben több választ is elfogadunk, nem feltétlen kell mindeniket külön postázni. Akik e-mailt küldenek, a válaszokat ne a tárgyhoz írják, mert legtöbb esetben nem jelenik meg a teljes beírás. Válaszaikat a következő címekre küldhetik. Levélcímünk: Marosvásárhelyi Rádió 540-445, Marosvásárhely, 1918. december 1. Sugár út, 109 szám. Elektronikus levelet a gazdaélet@marosvásárhelyiradio.ro e-mail címre küldjenek. 9 perc múlva 13 óra, most kérem hallgassák meg piaci körképünket. Marosvásárhelyi piaci árak, itt a Gazda Életben. A burgonya kilója 1 lej és 1 lej 20 bani, a fehérhagymái 2 lej és 2 lej 50 bani, a vöröshagymái 3 és 4 lej, a zöldhagyma kötése 80 bani és 1 lej, a fokhagyma kilója pedig 8 lej és 10 lej, a paprika kilója 7 lej és 8 lej, a paradicsomi 4 lej 50 bani és 6 lej, az uborkái 2 és 2 lej 50 bani, a csípős paprika kilója 7 lej, a gomba kilójáért 10 lejt kérnek. A petrezselyem zöld, kapor és celler zöld kötése 50 bani, a tárkonyi és csombort kötése 1 lej, az eller darabja és a hónapos retek kötése 1 lej 50 bani és 2 lej, a petrezselyem kilójáért viszont 3 lejt és 4 lejt kell fizetni. A szemesfaszúj litere 8 és 10 lej, a murok kilójáért 3 lejt kérnek, a brokkoli kilója 7 lej és 8 lej, a tojás darabja ezen a héten 45 bani. Egy fej saláta 1 lej és 1 lej 50 bani, az alma kilója 2 lej 50 bani és 4 lej, a körtéjé 3 lej 50 bani és 6 lej, a szőlő kilója 7 lej és 10 lej, a sajt és az ordái 16 lej, a tej litere 2 lej 50 bani és 3 lej. Az árak tájékoztató jellegűek, az árak ingadozását a piac szabályozza. Zene.
babám, nyisd ki a kaputat. Ha tőlelem váltszál derekadat, ablakod is nyisd ki mind a hármat, adok csókot 1033-at. Ablakod is nyisd ki mind a hármat, adok csókot 1033-at. Madaros Gábor énekelt, jövök Eden itt a Gazda Életben a hasznos információk mellett. Dezső Tiborral, a Sepsiszentgyörgyi Pálinkárium társtulajdonosával beszélgetünk sikerekről és tervekről. Holnap ugyanebben az időben a Kertbarátok című műsorunkat sugározzuk. Meghívottunk Málnási András, a Marosvásárhelyi Málnási László Gombász Egyesület elnöke lesz. Csütörtökön 12 órától a vendégségben a Marosvásárhelyi Rádió című műsorunkkal terveink szerint Hargita fürdőről jelentkezünk. Vasárnap a Faluvilága című műsorunk helyett húsvéti összeállításunkat hallhatják. Perceken belül híreket mondunk, majd a mára kért zenés üzeneteket közvetítjük. Muszka Sándor és népi zenekara muzsikált, kedves hallgatóink, ennyi fért mai Gazda Élet műsorunkba. Tomadorin műszaki munkatársam nevében is elköszönök. A jövő kedden 12 órakor újból számítunk figyelmükre. Műsorunkat a www.marosvásárhelyiradio.ro honlapon újra hallgathatják, de megtalálnak bennünket a Facebookon és a YouTube-on is. A Tükrös Együttes Kőris Pataki forgatósával búcsúzunk, rádiózzanak továbbra is velünk. Sármási Bocskai János köszöni figyelmüket, a viszonthallásra.